gyakorlatban én azt látom, hogy ez a mérőhely a legutolsó mindig a sorba, amikor egy felújítást valaki elvégez. Holott ennek kellene lenni a legelsőnek, és így mindenki, ugye a lakásfelújítás, vagy épületfelújítás, vagy karbantartások után jut eszébe, vagy valaki eszébe juttatja, hogy ez a mérőhelyen, ez rendbe kéne rakni. És így joggal kéri a szolgáltató azt, hogy egy szakember nézze már meg azt a mérőhelyet, és állapítsa meg arra a mérőhelyről, hogy az a akkori érvényben lévő szabványoknak, szabályoknak megfelelt. Úgyhogy röviden, hogy ezt tudnám elmondani gyakorlatban, ez úgy néz ki. Ez a mérőhely a fadobozó, általában 90%-ban fadobozzal rendelkeznek ezek a mérőhelyek, amit szabványosítani kell, azokat a fadozókat már le kell felejteni. És a mostani technológiával alkalmazott új mérőműanyag techniket kell alkalmazni 2-3 évben. Azt mondja a felszerelő, hát hogy meg kell vésni a falat, meg kell vésni a szigetelést, vagy valaki elhelyezni az esztétikában is, ugye rontja a képet, úgyhogy érdemes körbejárni ezt a témát, időbe kell